Köszöntöm Önöket! Ez a KVTV híradója szeptember 22-én, Kazincz Barciga és a térség híreivel, információival. Először nézzük a legfontosabbakat röviden. Tereprendezés, tovább szépül az építőkút környéke. Döntöttek, 16 fővel növelik az egyes számú bölcsöde férőhelyeinek számát. Akció. Kazincz Barcika idén is csatlakozott az Európai Mobilitási Hét program sorozathoz. Lakossági egyeztetést tartott szeptember 19-én délután az építőkút 1-9 szám alatti társasházak lakóival Kazincz Barcika város önkormányzata. A fórum célja a környék rendezési tervével kapcsolatos kérdések, így például új térbútorok kihelyezése, járdaépítés, közvilágítás, kertészeti munkák vagy éppen a parkolási problémák tisztázása volt. Molnár Zoltán, a terület önkormányzati képviselője a KVTV-nek azt mondta, a belváros rekonstrukcióját követően a fejlesztések az idei évtől az építőkútján folytatódnak. Ennek egyik üteme volt a közelmúltban elkészült szervízút és az új parkolók létesítése. Örömömre szolgál az, hogy megvalósult a szervízút, mellett plusz 28 parkoló, azért sokat enyhít a parkolási gondokon. Az építkezés után nyilvánvaló, hogy a leromlott környezetet rendbe kell tenni. Örömmel láttam a tervrajzokon, hogy gyönyörű parkok, neve nincs kis parkok alakulnak majd ki, amit remélem alakul, előbb-utóbb majd el fognak nevezni. Padok, ligetek, egy nagyon kellemes, élhetőnek tűnő környék lesz. Az egyeztetésen részt vett Szitka Péter Kazincz Barcika polgármestere is, akivel a helyiek részletesen átbeszélték a terület rendezését. A városvezető érdeklődésünkre elmondta, az önkormányzatnak nagyon fontos, hogy a fejlesztések a városlakók igényeinek megfelelően valósuljanak meg. Az épületek közötti zöld felületek rendezése az valamikor most kezdődik el. És arra gondoltunk képviselőinkkel, hogy kijövünk, és akkor egy ilyen rövid konzultáció, vagy egy rövid beszélgetésen megvitatjuk azt, hogy mi az, amit szeretnének. Most virágosítás, padok, járda merre menjen, fákat hogy szeretnének, mert hát nyilván ők fogják majd belakni, meg bejelni ezt a kis parkot, ami a házak között van. És hogyha ők így szeretnék, akkor ez így fog megvalósulni. Úgyhogy ezt a gyors megbeszélést ennek szenteltük ezt a délutánt. A fórumon résztvevő környékbeliek kamerán kívül a stábunknak elárulták, nagyon várják, hogy a munkálatok megkezdődjenek, hiszen ezekkel a fejlesztésekkel a lakóközösség több éves álma valósul meg. Az október 2-ai népszavazás miatt az eredetileg tervezetnél korábban, szeptember 15-én tartotta havi munkaterv szerinti ülését Kazincz Barcika város önkormányzatának képviselőtestülete. Napi rendelőt dr. Makkai Orsolya, a Barcika Art Kft. Ügyvezető igazgatója köszönetet mondott a városatyáknak a 4. Kolor Fesztivál támogatásáért. A gyémánt fokozatú támogatóknak járó diplomát Szitka Péter polgármester és dr. Szuromi Krisztina jegyző vették át. A tanácskozáson a grémium többek között tájékoztatót hallgatott meg a helyi katasztrófavédelmi kirendeltség tavalyi működéséről, és elfogadta a helyi közforgalmú autóbusz közlekedés első fél évéről szóló előterjesztést is. A városatyák tárgyalták a Klik Kazincz Barcikai tankerületének irodahelyiség igényéről szóló előterjesztést. Mint ismert, a Klik 2017. január 1-től életbe lépő átszervezése után a Kazincz Barcikai tankerület a jelenleginél jóval nagyobb területet lát majd el. Szitka Péter Kazincz Barcika polgármestere elmondta, a tankerületnek a megnövekedett adminisztrációhoz több munkatársra, nagyobb térre, komolyabb infrastruktúrára van szüksége. Most ez a képviselőtestületi döntés tulajdonképpen arra hatalmazza fel a polgármestert, és ugye nyilván későbbiekben egy tájékoztatást kell a képviselőknek is adni, hogy hol van a városban olyan helyszín, amely adott esetben az önkormányzathoz tartozó, vagy más egyéb gazdasági társasághoz kapcsolódó bérlemény, amelyekben egyébként egyrészt A méltóképpen elhelyezhető maga a január 1-ével induló nagy tankerület, létszámában, infrastruktúrájában egyébként ki tudja ezt szolgálni, és egyfajta felkészülési idő van arra vonatkoztatva, hogy ez január 1-től optimálisan el tudja kezdeni a munkáját. Létszámbővítést engedélyeztek az egyes számú bölcsödében a képviselők. Kondorné Sztojka Ágnes, a Fidesz frakció vezetője úgy fogalmazott, öröm látni, hogy egyre több szülő bízza gyermekeit a helyi bölcsödékre. A mostani alkalommal 120-ról 136 férőhelyre kellett növelni az egyes számú bölcsöde férőhelyeinek számát. Ez annak is köszönhető, hogy színvonalas munka folyik a bölcsödékben, plusz szolgáltatásokat nyújtanak a szülőknek.
angol nyelvi csoport van, sószoba van, tehát ezek mind olyan dolgok, amelyeket örömmel vesznek a szülők, és a másik a lába ennek a dolognak az, hogy 2 éves korra után a gyerekeknek a szülei zömmel elmennek dolgozni, tehát azért csak vannak munkahelyek Kazincbarcikán, ahová el tudnak menni dolgozni, és így a gyerekeket biztonságban tudhatják az egész nap folyamán. A frakcióvezető leszögezte, a mostani bővítés nem azt jelenti, hogy a gyerekek a jövőben túl zsúfolt csoportokba kényszerülnek, hiszen mindössze 14 bölcs is lesz egy közösségben. A szeptemberi munkaterv szerinti testületi üléssel szeptember 23-ai számában a Color 7 is részletesen foglalkozik. Teljes üzemszünettel járó javítási munkákat végez a távfűszolgáltatási rendszeren a Barcikaszolg Kft. Szeptember 28-án reggel 8 órától, várhatóan szeptember 29-én este 10 óráig. A tevékenység ideje alatt a fűtőerőmű leáll és ki lesz zárva. A munkálatokra a távfűszolgáltatás biztonságosabbá tétele miatt van szükség. Ez a lakók számára azt jelenti, hogy az egész városban nem lesz szolgáltatás, sem fűtés, sem melegvízszolgáltatás, hiszen távhőszolgáltatás ez önmagában magába foglalja mindkét szolgáltatás jelleget. Tulajdonképpen a fűtőerőműben történik, nem a kazincbarcikai távhőszolgáltatási rendszeren történik a javítási munka. Azt az elzáró szerelvényt javítják, amely a távhőszolgáltatási rendszert leválasztja a fűtőerőműről. A hőtermelő és a szolgáltató a munkák végrehajtásához szükséges idő függvényében igyekszik a szolgáltatást minél előbb újraindítani. Idén szeptember 12-től november közepéig tartanak a kátyúzási munkálatok Kazincbarcikán. Az útkarbantartások két ütemben összesen 55 millió forintból valósulnak meg. Munkagép töri az aszfaltot az Irinyi úton. Ahogy városszerte, úgy ebben az utcában is már hetekkel ezelőtt kijelölték azokat a szakaszokat, melyeken úthibák voltak. Ez pedig már az építők útja, itt már az új aszfalt réteget öntik és egyengetik az útpályán. A javítási munkákat ebben az évben két ütemben végezteti el az önkormányzat a közbeszerzésen nyertes kivitelezővel. Jelenleg az első ütem kezdődött el szeptember 12-én, bruttó 30 millió forint összegbe biztosított az első ütemre az önkormányzat jelen költségvetésében fedezetet a kátyúzási munkálatokra. A második ütemnek a közbeszerzési eljárása folyamatban van, ez is heteken belül lezajlik, és november 15-éig fognak előre láthatólag zajlani az útfelújítási munkálatok a város egész területén. Azt, hogy mely útvonalakon pontosan mely szakaszokat javítják ki, egy előzetes állapotfelmérés során jelölték ki. A kiválasztás során figyelembe vették a lakossági igényeket, valamint a városüzemeltetési osztály szakembereinek és az önkormányzati képviselőknek a jelzéseit is. Ezek alapján idén mind a fő közlekedési, mind pedig az alsóbrendű utakon dolgozik majd a kivitelező. Az első ütem az elkezdődött a Szent Flórián téren, haladt végig az Irinyi úton, a Mátyás Király úton, Jószerencsét út, Egressi út, majd lekanyarodva az Attila útra, illetve a Mátyás Király útról átmenve a Tardonai útra, annak majdnem teljes hosszában. A második ütem pedig a fő közlekedési útvonalaktól leágazó mellék utakban, a lakótelepeken, illetve a kertvárosi családi házas övezetekben fog folytatódni. Kazincbarcika város önkormányzata azt kéri a lakosságtól, hogy a jelezett útvonalakon a munkálatok ideje alatt fokozott figyelemmel és óvatossággal közlekedjenek. Őszi-téli üzemmódra váltott a Barcika Park Kft. A cég munkatársai ilyenkor takarítják be a mezőgazdasági terményeket, kiemelt feladatuk a gyommentesítés és a völgypark rendbetétele is. A napokban az utolsó fűnyírásokat végzik a Barcika Park Kft. Munkatársai, ugyanis az ősz beköszöntével más jellegű feladatok hárulnak az ott dolgozókra. A mezőgazdasági projekten termelt termények betakarítás az folyamatos volt egész nyáron. Nyilván az őszi növények, a burgonya, a hagyma, a bimbóskel, ezeknek a betakarítása, ez még folyamatosan zajlik, és szállítjuk a Barcika Prímának ezeket a közétkeztetésbe. Azon kívül a start programok keretében nagyon sok asztalt, padot, szemetes legyártottunk. Ezek is mind kijelzésre kerültek, és legutóbb épp a herbolyai tavaknál hétvégén egy ilyen közösségi akció keretében nagyon sok
pad és asztal került ki a tó mellé. Ezek mellett esőbeállókat és horgászbúdékat is készítettek a parkosok. Az évszak elmaradhatatlan eleme, hogy a horgászok legnagyobb örömére lesz még egy utolsó haltelepítés a barcikai tavakon. Ősszel, mikor már nincs annyira meleg, akkor nagyobb erőket tudunk koncentrálni ároktisztítási, betonozási, útjavítási munkákra, a külterületi utaknak a feltöltésére, behengelésére. Szintén fontos feladat a külterületeken a gaznak a lekaszálás és a gyommentesítés. Szeretném elmondani, hogy itt elsősorban ilyen libatokfélék, fekete üröm, disznóparéról van szó, amit a lakosok sokszor tévesen parlagfűnek néznek, pedig Barcika területe az gyakorlatilag parlagfűmentesnek mondható. A kreszttáblák felülvizsgálata is rendszeresen megtörténik. Idén még várhatóan csak nem 100 táblát pótolnak, illetve helyeznek ki Kazincbarcikán. Néhány virágágyásban még egy nyári virágok vannak. A Barcika Park kertészeti csoportja már árvácskákat is ültetett az Egressy útra. A legnagyobb őszi munka a Völgypark második ütem építése során a cég saját kivitelezésű feladatai, játszótér telepítés, földfeltöltés, 51 fa és 5500 cserje elültetése. Az említett munkákon több mint 400-an dolgoznak a városban. 120-ról 136-ra bővítik az egyes számú bölcsöde férőhelyeinek számát a Kazincbarcikai képviselőtestület múlt heti döntésének köszönhetően. A módosításra azért volt szükség, mert az utóbbi években ismét egyre több szülő bízza gyermekeit a helyi bölcsödékre. Mint ismert, a Kazincbarcikai Szociális Szolgáltató Központ rendszerében két bölcsöde üzemel. Az egyes számú bölcsöde a Pollák Mihály úton 120 fő befogadására alkalmas jelenleg, míg a kettes számú bölcsödében a Csokonain 108 férőhely van. Az elmúlt években rendkívüli módon megnőtt a bölcsödék iránti igény, ez több dolognak is betudható. Elsősorban azoknak a általunk bevezetett szolgáltatásoknak, amelyek azt gondolom, hogy szerénytelenség nélkül mondhatom, hogy nagy népszerűségnek örvendenek mind a szülők, mind a gyermekek körében. Ez az játékos angol nyelvi fejlesztő oktatásunk, a sószobák működtetése, a játszócsoportok folyamatos működtetése mindkét bölcsödében, illetve az az időszakos gyermekfelügyelet biztosítása, ami szintén idéntől elérhető mindkét bölcsödékben. Ráadásul, mint azt István Zsolt hozzátette, ettől az évtől kezdve már nem csak Kazincbarcika ellátási területéről tudnak befogadni gyermekeket, hanem meghatározott limit alapján a környező településekről is. Az igazgató elmondta, tapasztalataik alapján ez is hozzájárul ahhoz, hogy a KSSK bölcsödei férőhely számát növelni kellett. A szolgáltató központi bölcsödéiben így 3 éven belül másodszor volt szükséges ilyen intézkedés. 2013-ban egy ilyen bővítést már végeztünk a kettes számú bölcsöde esetében. Ekkor 108 férőhelyre bővítettük 12 férőhelyre az akkori 96 férőhelyes bölcsödét, és hál' Istennek itt most az egyes számú bölcsödében is meg kellett lépnünk ezt a bővítést, úgynevezett csoport homogenizáció révén. Itt a mostani 120 férőhelyes bölcsödét 16 további férőhelyre tudjuk bővíteni, 136 férőhelyre bővül így az ellátás. Az intézményvezető kiemelte, az intézkedésnek köszönhetően a bővített létszám a felmerülő igények kielégítésére elegendő lesz, hiszen, mint mondta, ez a mozgástér várhatóan hosszú évekre előre biztosítja a megfelelő minőségű bölcsödei ellátást. Véget ért az Európai Mobilitási Hét. A programsorozat keretében volt gyalogtúra, bringanap és aszfaltrajzverseny is. Gyalogtúra, aszfaltrajz és kerékpárlassúsági verseny. Csak néhány az idei Európai Mobilitási Hét eseményei közül. A programok szeptember 16-án kezdődtek. Mobilitási Hét programsorozatnak ugye az a lényege, hogy a városlakókat és a közlekedőket a fenntartható közlekedési eszközök használatára ösztönözzük, mint tömegközlekedés, gyalogos közlekedés, kerékpáros közlekedés, és mi is ehhez erre ösztökélő programokat szerveztünk ezen a héten. Nagy sikert arattak a kerékpáros reggelik, amiket kedden és szerdán reggel tartottak. Ennek keretében a Barcika Art Kft. Munkatársai reggelivel kínálták a munkába és iskolába igyekvőket.
A mobilitási hét kapcsán a Kazincbarcikai Rendőrkapitányság és a Bűnmegelőzési Vagyonvédelmi Alapítvány közös szervezésében bringanapra várták a gyerekeket a Kazincbarcikai Sportközpontba szeptember 21-én. Feljöttünk biciklivel, és utána csináltunk ilyen teszteket, például, hogy a közlekedéseket vettük át, hogy milyen szabályok vannak a biciklivel, aztán volt még táblafelismerés, hogy milyen jelzőtáblák vannak, meg volt ilyen puzzle, hogy volt egy képrejtvény, vagy keresztrejtvény, és akkor azt, hogy kiraktuk, megjött a megfejtés, és például behajtani tilustáblát ki kellett rakni, és most meg itt vagyunk egy ilyen kutyás bemutató, meg még vannak ilyen fegyverek, amiket meg lehet nézni, meg lehet biciklit regisztráltatni, amivel meg tudják találni a biciklit, hogyha ellopják. Mindezek mellett volt még rendőrségi bemutató és biciklis felvonulás is. Színhatás címmel kiállítás nyílt Sin István alkotásaiból a Mezei István Művészeti Központban szeptember 15-én. A tárlaton akril és olajképek, valamint egy fafaragás is látható. Úgy hiszed, a józan ész vezérli sorsodat. Tervezgeted, építgeted, tágítgatod, szépítgeted, s próbálod követni a sok bölcs által jónak tartott utat, s kifürkészni, mi legjobb, mely boldog jövőt bemutat. Sin István kiállításának megnyitója párjának, Hódosi Katalinnak a szavalatával kezdődött, aki közös barátjuk versét adta elő. A korábban tűzoltóként tevékenykedő amatőr művésznek ez az első tárlata. Általános iskolás koromban kezdtem el először foglalkozni vele, és rajzolgattam többieknek a tetszésére, és akkor ez ettől kaptam inspirációt. László Erzsika volt a rajztanárom, őt mindenki ismeri, ő azt mondta, hogy nem gyerekhez illő dolgokat rajzoltam, puskákat, indiánokat, csatajeleneteket. Az alkotóstábunknak elmondta, csak nem 10 éve fest komolyabban, és óriási megtiszteltetésnek veszi, ha egyáltalán valaki megáll a képei előtt. Az eseményen Klimon István alpolgármester beszélt a kiállító életútjáról és munkáiról is. A tárlaton 43 akril és olajkép látható, valamint egy fafaragás, ugyanis István ezzel az anyaggal is szívesen dolgozik. A kiállító azt is elárulta, szeretne a jövőben további tárlatokat is rendezni. A rendezvényen közreműködött Kopcsó Milla és Kerek Gábor, a Kodály Zoltán Alapfokú Művészeti Iskola növendéke és igazgatója is. A színhatás elnevezésű tárlatot október 14-ig nézhetik meg a művészetet kedvelők. Közmeghallgatást tart október 26-án szerdán 14 órától az Egressy Béni Művelődési Központban a Megyei Környezetvédelmi Hatóság. A meghallgatás témája a tardonai szénbányászat lehetősége lesz, mellyel kapcsolatban hatásvizsgálati és egységes környezethasználati engedélyezési eljárás lefolytatását kérelmezte a Szuha 2000 bányászati, kereskedelmi és szolgáltató Kft. Megbízásából eljáró Envira Mérnöki Kereskedelmi és Szolgáltató Kft. Híreink végén nézzük a legfontosabbakat, még egyszer, röviden. Tereprendezés, tovább szépül az építők út környéke. Döntöttek, 16 fővel növelik az egyes számú bölcsöde férőhelyeinek számát. Akció, Kazincbarcika idén is csatlakozott az Európai Mobilitási Hét program sorozathoz. A KVTV híradóját látták, friss hírekkel legközelebb jövő csütörtökön a megszokott időpontban várom Önöket. Műsorainkat, híreinket az Opont online-on találják meg. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!